Krisztusban, kedves testvérek, szeretettel köszöntelek benneteket ezen a, mondhatom, hogy nagy és szép ünnepen, hiszen a keresztény életünknek a legnagyobb titkait ünnepeltük nagy csütörtökön. Az Úr Jézus mondta, vegyétek, ez az én testem, vegyétek és igyatok ebből mindnyáján, mert ez az én vérem. Ez volt csütörtökön este az utolsó vacsorán, és ezt pénteken a keresztfán, meg délelőtt a szenvedésével. Jézus 12 órától délután 3 óráig volt a kereszten, amikor is 3 órakor kilehelte lelkét, átadta atyám kezedbe, ajánlom az én lelkemet. Átadta a mennyei atyának az életét és egész szolgálatát. Most pedig hajnalban a Szentírás szerint, ha számoljuk, 4 óra tájban történt az ő feltámadása. Ahogy bevezetőben mondtam, Krisztus feltámadása remény a mi feltámadásunkra is. Sokan egy-egy fájdalom, szenvedés, meg még ugye a halál eset kapcsán, családban történik ilyen az ember, sok ember értetlenül, és kérdezi az Urat, az Istent, hogy Istenem, miért tetted ezt, miért vetted el őt, a szerettünket, férjet, vagy feleséget, vagy gyermeket. Ha jó Isten magához szólít bennünket, akkor hozzám megyünk. Tudjunk ebben hinni, kedves testvérek! Könyörögjünk, Istenünk, örök jóságoddal oltalmazd egy házadat, hogy húsvét szent titkának ünneplése által megújulva eljusson a dicsőséges feltámadásra Krisztus, ami Urunk által. A mindenható Istennek, az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek áldása és békéje szálljon le ezekre az eledelekre, és maradjon rajtuk mindörökké. Ő, aki egyszülött fiának feltámadása által újjászült titeket az örök életre, töltsön el titeket a halhatatlanság minden ajándékával. Amen. És ti, akik az Úr szenvedése szent időszakának elmúltával örömmel ünnitek meg húsvét ünnepét, az ő kegyelmével, segítségével jussatok el egykor a boldog örökké valóságba, és így áldjon meg és őrizzen meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A szentmise véget ért, menjetek békével, alleluja, alleluja. Istennek legyen hála, alleluja.